Üdvözlök minden kedves nézőt, én Marcia vagyok, és ebben a videóban betörőzni fogunk szólóba, úgyhogy nézzük is meg, hogy meddig fogok eljutni. De jó, ez a gyerek itt öcsém, na nézzük nekem mennyi van. Ha megtalálom azt az imótot. Itt van. Látod? 3 van. Na szóval. Menjünk ide. Egyébként, hogyha akartak egy nyugis helyet rankidba, ahol nem dögöltök meg egybe, itt a Reckless Ravens mellett tudok ajánlani egy helyet. Itt, ez. Nem, mivel ez nem rankid, ezért én most ide fogok menni. Csapass egy lájkot, és iratkozz fel, hogyha szeretnél rankid kört is látni barátaimmal. És megköszönném, ha megtennéd, persze. Szóval nézzük is, nem rossz ez a kesztyű szerintem. Mi? Hát, jó. Meg ez nem kell, úgyhogy... Most nyugodtan szidjatok, hogy ezt most miért csináltam, de... Az a válaszom, hogy nem tudom, vagy talán azt, hogy miért ne. Kérlek, iratkozz fel és nyomj egy lájkot, hogyha szeretnél a tartalmakat, mert lehet, hogy neked ez összességében csak 2 gombnyomás. Nekem viszont ez rengeteget jelent. Szóval, hát ja. Nézzük meg, ott mit alkotnak a gyerekek, úgyhogy... Azt a mobil fájtok már neki itt a csém. Fú te, na most jövök én. Ne! Ne! Ennyi már! Jaj, elnézést. Szóval. Eddig én is szerencsétlenkedek, addig elmondanám, hogy ennek a videónak semmilyen szponzora nincs. GG. Nem volt rossz egyébként a gyerek, mert véldeni az jót, csak kicsit hülye volt. De mindegy. Szóval... Hamarosan jönnek ilyen bugos videók, mármint nem úgy bugos, hogy a videó bugos, hanem bugokról fog szólni az új seasonben, ilyesmi például. Vagy akár challenge-eket is mondhatok nekem, és én megcsinálom őket, amit szeretnétek. Egyébként mondok most még egy okot, hogy miért köszönnél meg nagyon, hogyha feliratkoznál, meg lájkolnál. Mivel ugye van ugye ez az OBS program, ami nagyon jó, és most azzal veszem fel videót, ezért hallatszik ilyen jól a hangom. És ugyanakkor a legelső videókat a Gamer csatornán is, meg ezen is a legelsőt, vagy nem tudom már, ezen nem azt hiszem, de a Gamereken az első kettőt egy másik vágó programmal vettem fel, ami nagyon gagyi. Szóval, ja. Mindig meghaltam, 57-ként. Hát az nagyon gagyi. Én is hülye voltam, most látod. Mindegy, köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a videóban. Megpróbál, most este van már, úgyhogy kicsikét szar vagyok, meg most jöttem fel egész nap, szóval ja. Hát mindegy. Ha szerinted is szar voltam, akkor nyomj egy lájkot.
Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Majd találkozunk a következő videóban. Sziasztok!